Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ebben a részben egy sokat emlegetett kérdésetekre szeretnék válaszolni. Hogyan is fogjatok neki annak, hogyha ti is valami upgrade-et szeretnétek a kontrolleteknek, mutassam már meg lépésről lépésre, írjam le, magyarázzam el, elég sok ilyen megkeresést kapok, és úgy döntöttem, hogy csinálok egy gyors videót erről, hogy hogyan is történik ez az egész. Első körben az átalakítani kívánt kontrollerünket, mielőtt bármilyen átalakítást is keresünk, meg kell állapítanunk, hogy pontosan milyen fajta. Erre több módszer is van, hátulján számokat keresgetni, stb. Egész sok módszer van, kipattintani az L1-et és ott megnézni, viszont a legstabilabb, legpontosabb variáció az az, hogy rákötjük számítógépre, és kiolvassuk az alaplapnak a pontos típusát. Miért is kell ez? Mert jelenleg BDM-10-től BDM-60-ig van többfajta kontroller, hiába néz ki mindegyik kívülről ugyanúgy egy PS5 DualSense kontrollernek, mindegyik kontinak más a belseje. Ezt fogom most megmutatni. Következő lépés, van egy számítógép, vagy egy laptop, amelyiket te szeretnéd, kell a kontroller, és kell egy Type-C-s USB-s csatlakozó, rákötjük a laptopra, vagy a számítógépre, ha beletalálok, igen, rácsatlakoztatod, megjelenik a narancssárga fény, hallod a háttérbe, hogy csatlakozott, ugye, és be fogom rakni nektek a leírásba, a DualShock kalibrációs oldalt meg fogjuk nyitni, ami fontos, hogy Chromium alapú böngészőt használjatok, például a Brave-et vagy a Google Chrome-ot, én mindenképpen a Google Chrome-ot javaslom erre a projektre, nem szokott vele gond lenni. Csatlakozunk rá, ugye meg is jelenik ugye a controller csatlakozás, és itt, ahogy legörgetünk, már látjuk is, hogy ez egy BDM 060X-es kontroller. Nem jelent ez nekünk semmit, hogy X van a végén, nekünk az a lényeg, hogy BDM 10, 20, 30, 40, 50 vagy 60. Itt ugye még le tudjuk tesztelgetni a gombokat, tudunk kalibrálni, erről már van külön videóm, hogyha kíváncsi vagy rá, hogy hogyan működik a kalibráció, akkor abban részletesen leírom. Viszont nekünk megvan az infónk, hogy BDM 060. Jó, ezt követően felmegyünk az Extreme Rate-nek az oldalára, és mondjuk láttatok nálam egy tök jó megoldást, hogy mondjuk a gombokat egérklikkes variációra kicseréltem. És több opciótok van, például beírjátok azt, hogy BDM 060, BDM kötőjel 060, és ki fog nektek adni egy csomó BDM 060-ra való alkatrészt. Ha megnézitek, akkor itt mindenféle van, amit esetleg nálam már videóban láthattatok, de itt van például az egér kattintós front panel is. Ez a Face Clicky Kit, erről ugye már bemutattam, és ugye ahogy láthatjátok, ez a készlet, ez amit tartalmaz, az maga ez az előlapi panel, csak a klikkes része. Ugye mutatja, hogy jó BDM 060-hoz, tehát ez BDM 10-hez és 20-hoz nem jó. Ez jó BDM 060-hoz, és itt mutatja, hogy miket kapsz hozzá. Szóval így gyönyörűen ki tudod magadnak válogatni, de fontos, hogy BDM 060-hoz való kell. Megjött, megrendelted, ezt követően legörgetsz, és van itt egy olyan, hogy telepítési útmutató. Minden egyes Extreme Rate-es cucchoz, amit rendelsz, van egy telepítési útmutató, és itt videós formátumban bemutatják neked feketén-fehéren, hogy kell megépíteni. Jó, ez fontos, hogy ezt érdemes használni, mert enélkül azért egészen nehéz az összeépítés, hogyha nem tudjuk, mit csinálunk. Jó. Ugye itt látod az árat is, az ára jelenleg $15. Most, hogyha berakom kosárba, és rámegyek arra, hogy megtekintem a saját kosaramat, akkor láthatjátok is, hogy itt már az én Ursus Fix kuponkódomat alapból jóvá hagytam, ugye nekem be van állítva, hogyha én is rendelek valamit, akkor én is ezzel a kuponkóddal rendelek. Hogyha ti is szeretnétek kedvezményt, akkor az Ursus Fix kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok a termékekből. És van itt több opció, van olyan, hogy szállítási védelem hozzáadása, én megmondom őszintén, hogy én szállítási védelem nélkül szoktam általában vásárolni, ugyanúgy érkeznek meg a csomagok, mint AliExpress-ről, körülbelül 1-1,5, maximum 2 hét alatt itt van minden csomag, tudsz vezetni PayPal-el, Google Pay-el, bankkártyával,
amivel csak szeretnél, igazából a szállítás minden esetben ingyenes, és ugye az adó az ugye régiónként függ, ugye értelemszerűen Magyarországra rendeled, azért $3,64 számol fel adónak, és ugye mivel az Ursus Fix kuponkódot használtuk, ezért így a végösszeg $17,14, mert itt már ugye jóvá írta nekünk a kedvezményt. Jó, ez egy frontpanel, most nézzünk meg egy egészen másik megoldást a konkrét példa kedvéért. Mondjuk azt szeretnénk, hogy az egész kontroller mindenhol klikkes legyen, itt is mindenhol klikkes legyen, ehhez nekünk szükségünk van, ehhez a bizonyos, csak az a Google fordító, ez mindig itt van, ez a wallset klikki kitre, ez ugye annyit tud, hogy még a ravaszokat és az R1 is klikkessé teszi, viszont hogyha a ravaszokat választok, akkor értelemszerűen megszűnik a lehetőségünk arra, hogy az adaptív ravaszokat használjuk, tehát a visszarugásos történetet használjuk, vagy ez vagy az, viszont erre is van egy nagyon jó lehetőség, most ja, és ebből is van ugye a strong verzió, meg van a light verzió, ez kb. Nulla különbség, és csak is kizárólag a ravaszgomb. A ravaszgomb egy nagyon picivel talán finomabban kattan, de az összes többi gomb az nem változik a strong és a light verzió között. Én megmondom őszintén, hogy nekem volt már mind a kettő a kezemben, én nem éreztem a permanens különbséget a mikrokapcsolónak a lenyomásába, de ha neked ez esetleg fontos, akkor ezt is érdemes tudni, hogy van light verzió és strong verzió. És ugye itt alul mindig tudsz kattingatni a verziók között, ugye van a light és a strong, illetve van egy olyan verzió, aminél csak a hátsó ravasz és az R1 gomb változik, és maga a front panel az normál membrános marad. Ilyenre is van egyébként igény, hogy ezek membránosak legyenek, ezek pedig klikkesek legyenek. Ha szeretnéd, ez is megvásárolható. De mi most ebben az esetben válasszuk ki ezt a wall settet, és ha itt megnézitek, a legkönnyebb azonosítás mindig itt a cikkszám, ez a PFM 017 V2, most mi ezt válasszuk, akkor amit ugye elmondtam, hogy itt hátul most nem tudjuk használni az adaptívat, de mondjuk szeretnénk reteszelő mechanikát, hogyha szeretnénk, akkor mégis lehessen használni, de ha nem, akkor vissza tudjuk kattintani sima egérklikkes megoldás, remélem ezt jól magyaráztam. Lényeg, hogy ilyen esetben nekünk két dologra lehet szükségünk, vagy egy Ryze 4-re, Ryze 4, beírjátok, és ki fogja adni, és ebből azt a verziót kell megtalálni, aminél itt hátul, látjátok, van itt ez a ravasz változtató mechanika. A Ryze 4-ből többféle szett létezik, aminek 2 darab ilyen hátsó pillangógombja van, aminek 4 darab van hátul, illetve van a reteszelő mechanikás, meg olyan, amiben nincs reteszelő mechanika, ez csak az L2, R2-t változtatja meg, vagy simára, vagy reteszelősre, illetve van ebből fémgombos és műanyag gombos. Kérdeztétek már, hogy mi a különbség a fém és a műanyag gombos között? Hát súlyban nagyon picike, mert ilyen nagyon könnyű magnéziumanyagból, vagy nem tudom miből készült a fém. Igazából fém érzetre az érződik rajta, kicsit hűvösebb, stb. Ezt mindenki el tudja dönteni. Egyébként a műanyag teljesen olyan anyagból készült, mint maga az egész kontroller, szóval ezt mindenki el tudja dönteni, hogy ő neki melyik. Illetve a másik ilyen szett, amiben még van reteszelő mechanika, az az Extreme Blade Spark Kit. A Spark Kitből viszont már kevesebb fajta érhető el. És színbe természetesen mindegyik változik. Ugye a Spark Kitből összesen 2 fajta van, az egyik BDM 10 és 20-hoz való, a másik pedig 30, 40, 50, 60-hoz, és ugye ezen belül vannak ugye a színvariációk, fehér, fekete, szürke, sőt még azt hiszem a másik fajta, amelyik több szín is van, ezt ki tudod magadnak választani, viszont itt is érdemes megfigyelni, hogy itt van maga a retesztelő mechanika, az OLED kijelző, és ebből csak a 4 gombos variáció létezik, ebből nem létezik 2 gombos változat. Itt is ugyanúgy érvényes, hogyha megvetted, fontos, hogy jó modellhez vedd meg, tehát hogyha BDM 60-ad van, akkor ne ezt a 10-20-asat vedd meg, hanem keresd meg a BDM 60-at itt az oldalon, de hogy megnézitek, hogyha a kontroller modelled más, itt már föl is ajánlja, hogy csak kattints át, és fölajánlja neked a 30-40-50-hez valót, 50-60-hoz valót,
Itt látjátok 30, 40, 50, 60, és már itt is vagyunk, és akkor itt vannak a jelenleg elérhető színek. Az fontos egyébként, hogy sokszor ki vannak szürkülve azok a színek, amik nem elérhetők. Állíts be egy e-mailes értesítőt, hogy mikor lesz elérhető, tök gyorsan pótolják egyébként magát a hiányt, csak hát viszik, mint a cukrot ezeket a termékeket, és ja, itt van e-mailben, ha elérhető, rákattintasz, beállítasz egy e-mailes értesítőt, és akkor itt egy-két héten belül általában már szokott lenni, és így hozzá tudsz jutni az általad választott színhez, hogy éppen nincsen raktárom. Jó? Ugye ezek úgymond az egyszerűbb variációk, viszont hogyha még, ugye, ja igen, itt ki tudod válaszolni, hogy Edge-hez szeretnél, PS5-re, PS4-re, Nintendo-ra, stb. Viszont ha még szeretnél, akkor előlapokat, hátlapokat, bármit, igazából világítós gombokat, mindent tudsz választani, alkatrészeket, ugye ez is nagyon fontos, ez is megkülönbözteti az előre legyártott, például, milyen példát mondjuk a Razernek is van kontrollere, ami PlayStation 5-höz való, nem fogsz hozzá alkatrészt kapni. Vagy ha igenis, akkor nagyon nehéz úton, módon, de ezekhez a szettekhez, amit te magad vásárolsz össze, ezekhez későbbiekben is fogsz majd tudni alkatrészt beszerezni, ugyanígy ingyenes kiszállítással, nincs is minimum rendelési érték, hogy mennyitől ingyenes a kiszállítás, szóval én azt gondolom, hogy egyébként ez egy egész jó lehetőség. Jó. Úgy gondolom, hogy ebben a részben egész jól elmondtam az egyszerűbb megoldásokat, viszont hogyha szeretnél a standard analóg helyére egy TMR megoldást, ami mágnesest, mert már driftel az analóg karod, és szeretnél egy tartósabb mágneses megoldást, hát az nem ennyire egyszerű, hogy csak egy YouTube videót megnézel, és végigmész az utasításokon, és kicseréled. Így azt javaslom, hogy ha nincs vele tapasztalatod, akkor az vagy keres meg engem, vagy bármi más szakembert, akinek van hozzá megfelelő forrasztó eszközei, amivel ki tudja forrasztani és berakni az újat. Rengeteg videóm van erről a témáról, hogyha ilyenbe gondolkozol, hogy driftel a kontrolled, mindenképp nézd meg a pár videómat, bemutogatom a lehetőségeket. Ugye régen volt a Hall szenzoros analóg, most már ugye TMR-t használunk minden esetben a beépítéseknél, teljesen kifutott már a Hall szenzoros analóg. Rengeteg a tévhit vele kapcsolatban, ne legyen aggályatok, egy nagyon jó megoldás, tényleg kiküszöböli vele a problémákat, és a jövőben teljesen más élmény lesz játszani a kontrollereddel, mint a gyári normál mechanikus analóg karokkal. Ebben a részben én úgy gondoltam, hogy így végigvesszük ezt a rendeléses folyamatot, végigvesszük, hogy hogyan is kezdhetünk neki egy kontroller átalakításnak. Most ugye egy PS5 kontrollerre hegyeztük ki, de ugye ez érvényes Xbox kontroller, stb. Csak annyi, hogy lejjebb görgetsz és kiválasztod, hogy neked milyen kontroller van, hogyha Xbox kontroller van, akkor olyan irányba, hogyha Steam Decked van, akkor olyan irányba mész el. Azt gondoltam, hogy a következő epizódban pedig berendeljük ehhez a kontrollerhez a cuccokat, spoiler, ezek már itt vannak, és egy két részes videóba fogom ezt feltölteni, de értelemszerűen már itt vannak. A tulajdonossával leegyeztetve végigmentünk ezeken a pontokon, berendeltük közösen az alkatrészeket, és most itt van nálam, és ezt fogjuk összeépíteni. Tehát, hogyha érdekel ezt titeket, akkor tartsatok velem a következő részben. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm. Ne felejtsétek el, használjátok az UrsusFisz kuponkódot, ezzel a csatornát is támogatjátok. És ha bármi kérdésetek van, keressetek bizalommal. A komment szekcióban megtaláltok, vagy a leírásban az elérhetőségeim egyikén. Ha nem szeretnétek saját magatoknak beépíteni ezeket a kiegészítőket, de van konkrét elképzelésetek, nyugodtan keressetek meg. Hardware aprós link a leírásban, ott részletezem is az árakat, hogy mennyiért építek be szetteket. Sziasztok!